Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Mit kapunk a pénzünkért Farming Simulator 25-ös videóban. Ezt a videót én egyben szerettem volna megcsinálni, de rájöttem, hogy túl sok infó lenne egy videóban, ezért kétfelé fogom szedni. Ez lesz az első része, és lesz egy második része is ennek a videónak. És hát abról lesz benne szó, hogy mit is kapunk ugye a pénzünkért. Ezt régebben már mondtam, hogy szeretnék egy videót arról, hogy milyen fejlesztések lesznek a Farming Simulator 25-ben. És volt már sok-sok videó, egyesével végig lett rajtuk menve, viszont most így egyben nézzük meg akkor, hogy tényleg, hogyha valaki megveszi, akkor mit fog kapni a pénzért. Esetleg ugye, ha valaki még nem vette meg, akkor ez alapján esetleg pozitívan tud dönteni. Vagy hogyha mégsem veszi meg, akkor is legalább látja, hogy mi az, amiről egyelőre lemarad, aztán majd ha akciós lesz, akkor majd megveszi később. Szóval több részre szedtem itt a videót, és akkor először nézzük meg, 5 főbb rész lesz. Először nézzük meg, hogy az első pontban mik azok az újdonságok, amikről szó lesz, és nézzük meg először akkor, hogy milyen mapok lesznek. Szóval 3 map érkezik a Farming Simulator 25-höz, ebből 2 új lesz, és egy pedig régebbi. Az egy régebbi, az a Zielonka nevű map, ez a Farming Simulator 22-höz volt egy DLC, és annak a mapja. Itt most csak egy pár kép van róla, csak hogy nagyjából tisztában legyünk vele. Tehát a harmadik map az egy európai map lesz, ilyen kisföldes, kis városi mapocska, egyébként nagyon szép, úgyhogy ezt fogjuk kapni a harmadik mapnak. De nézzük meg a főbb mapokat, az újakat. Az egyik ugye a Riverbend Springs, a másik pedig a Hutan Pantai. Ezekről is már volt fönt videó, és nem is szeretném túlságosan húzni az időt ezzel. Tehát lesz egy amerikai map, és lesz egy japán, vagyis hát egy távol-keleti map. Ugye meg lehet nézni, hogy nagyjából hogy néz ki a map. Alapvetően mindig van egy ilyen amerikai map, és hát most ez lesz a amerikai map, a Riverbend Springs. Itt nagyon sok olyan újdonság van, ugye tiszta víz az egész, tehát mindenhol folyók, meg kis tavak, meg stb. Ugye lesz komp, meg víziszállítás, rengeteg olyan dolog, ami eddig nem volt, úgyhogy az amerikai mapon ez várhat minket, erről is már volt videó. A másik pedig ugye ez a Hutan Pantai. Itt pedig hát a távol-keleti map, itt is megnézhetjük ugye, hogy fog kinézni. Itt azért van elég sok föld, tehát annak ellenére, hogy ugye van egy kis ilyen távol-keleti város, itt azért van sok föld, dimbes, dombos, építészet teljesen egyedi, úgyhogy tehát itt a neonfények éjszaka az biztos, hogy nagyon jól fognak kinézni, úgyhogy valószínűleg tartom, hogy nem biztos, hogy a kettő közül ez lesz a népszerűbb, de egyébként én szerintem teljesen jól néz ki, és új üdefoltja lesz a játéknak, mert eddig ilyen távol-keleti map még nem nagyon volt. Úgyhogy tessék például itt egy éjszakai kép, tök jól néz ki, hogy világít a városban az a sok neonfény. Úgyhogy a mapok tekintetében erre számíthatunk, és akkor menjünk is át a következő pontra, az pedig az lesz, hogy az új állatok, amik bekerültek a játékba. 2 új állat érkezik a Farming Simulator 25-be, az egyik az a vízibivaj, a másik pedig a kecske, és hát mondhatjuk úgy, hogy lesz egy kis plusz is, mert mostantól lesznek pici állatok, tehát a legkisebb méretben is lehet őket majd látni a játékon belül. Ez azért érdekes, mert eddig ugye csak felnőtt állatok voltak, és nem lehetett látni, hogy szépen felnőnek, hát most már majd lehet, mert itt vannak például a pici vízibivajok, ugye a kecskéknél is vannak pici kecskék, ott a fűben bújik a pici kecske, és egyébként teljesen jól néznek ki és aranyosak, tehát nem kérnek enni, ez is egy plusz a játékban, úgyhogy én ennek egyébként személy szerint örülök. És hát ugye az állatoknak nagyon fontos része az, hogy pénzt tudjunk velük keresni. A legtöbb állatot azt hát a húsfeldolgozó üzembe szoktuk szállítani, de ugye nekik van mindenféle termékük, ugye tejet adnak meg stb. És azért például a kecskeset biztos, hogy jó áron fog elmenni, tehát tovább fel lehet dolgozni majd ezeket a dolgokat, és ugye összességében így akkor mégiscsak több termék lesz, amit gyárthatunk majd, mert külön lesz most már a tehénytej, kecsketej, vízibivajtej, stb. És itt látszódnak is ugye ezek a képek róla, hogy fognak kinézni. Úgyhogy ez a másik ilyen fő pont, ami újdonság lesz a játékban. És akkor nézzünk
Nézzük meg a következő témát, az pedig ugye az lesz, hogy milyen újfajta növények érkeznek, mert több is érkezik a Farming Simulator 25-ben, úgyhogy nézzük meg most ezeket. Szám szerint egész pontosan 5 darab új növény érkezik, ez egyébként 4 darab, mert az első az a spenót, vagyis hát teljesen mindegy, de spenót, borsó, lesz zöldbab, és ugye itt van a 4., 5. a rizs és a hosszú szemű rizs, ezek teljesen külön növények lesznek, és mindegyiknek ugye saját, tehát nem pont speciál, teljesen külön, mert például a betakarítógép az valószínűleg külön lesz a legtöbb gépnek, de mondjuk vetni azért azt lehet külön majd legtöbb vetőgéppel valószínűleg, és azért mindegyiknek kicsit más a mondjuk úgy karakterisztikája, ugye ezekről is volt már videó, és itt is van, amit például duplán le lehet majd szedni, ugye a rizsnél például el kell majd mindenképpen árasztani vízzel, vagy előtte, vagy utána, tehát itt ugye itt voltak már ezek a kis képek, és ugye mutatta, hogy hogyan lesznek ezek a melódiák. Ugye külön a rizsnél külön földet kell neki kialakítani, amit el lehet majd árasztani, ugye valamit üvegházban is kell, de lehet majd venni külön is, és a betakarítás is teljesen külön lesz, tehát ott is két fajta van. Tehát a rizs az teljes mértékben eltérő a többihez képest. A spenót, borsó és zöldbab az értelemszerűen ugye az Oxbow-nak vannak ilyen nagyon frankó betakarító gépei, amik tök jól néznek ki, és már eddig is voltak a játékban, de most ide ezek bekerültek, mint hivatalos márka és official gépek, úgyhogy ezeket a növényeket most már fogjuk tudni termeszteni, meg betakarítani, eladni, valamit tovább is tudunk majd feldolgozni, tehát így is több mindennel fogunk tudni foglalkozni. Megmondom őszintén, hogy a rizs az mindenképpen engem érdekel, aztán utána majd meglátjuk, hogy a többi az milyen, mert valószínűleg tartom, ezek a betakarítógépek eléggé drágák lesznek. De a lényeg az az, hogy jön 4-5 fajta új növény a játékba, úgyhogy most ez volt ez a pont, és akkor nézzük a következőt, ez pedig az időjárás változás lesz. Ugye most már a 22-ben elérhető volt alapból ez a Seasons nevű dolog, hogy ugye tavasz, nyár, ősz, tél, stb. De most egy kicsit még erre ráraktak, és lesz hát jégeső, tornádó, meg egy kis köd, tehát ugye az engine-t egy picit fejlesztették, itt a fényekkel is egyébként egy kicsit módosítottak, úgyhogy különböző olyan dolgok lesznek, például a tornádó az nem egy, nem egy jó dolog, ezt ugye már tudjuk Dorothy és Toto óta, úgyhogy Kansasben sem szeretik és sehol sem szeretik a tornádókat. Ez ugye egy picit elpusztíthatja részben a mi terményünket, tehát ez nekünk egy csapás lehet, de ugye ugyanúgy a jégeső sem tesz jót, úgyhogy ezt nem tudom, hogy mennyire lesz kikapcsolható, bekapcsolható, vagyis hát elméletileg az lesz, de meglátjuk majd, hogy pontosan hogy fog működni. A lényeg az az, hogy ez is egy olyan újdonság, amit most raktak be a játékba, és egy kicsit a reálisabb vagy realisztikusabb játék felé mentek el ezzel, mert valóban tehát azért nem mindig napsütésben dolgozgatunk a földeken, hanem azért néha jön egy kis tornádó, egy kis jégeső is. Na a lényeg az az, hogy ez is egy új fejlesztés, és akkor ezt is megnézhetjük majd a játékon belül, úgyhogy ezt is kapjuk pluszba. És akkor nézzük meg még ennek a videónak az utolsó témáját, azok pedig az NPC-k lesznek. Volt róla szó, hogy egy kicsit kihalt a játék, és milyen jó lenne, ha lenne egy kicsivel több élet a játékon belül. Hát most itt raktak be NPC-ket, és ugye hozzájuk oda lehet menni, aztán lehet velük beszélgetni, meg ott lesznek majd kint a földeken, meg ugye lesz szomszédunk, az állattenyésztő is most már lesz, tehát nem csak, hogy oda megyünk, és akkor valakinél megveszik az állatokat, hanem elméletileg ugye ott lesz egy NPC, és akkor lehet velük beszélgetni majd, meg hát van egy favágó Noénk is, aki nagyon jó, hogy ott van, úgyhogy meglátjuk majd, hogy ez mennyire használható a modos mapokon, az tök jó lesz, mert akkor mindenki saját NPC-ket rakhat be mindenféle kerettörténettel. De ez is egy olyan dolog, ami ugye benne lesz a játékban, és egy picit talán több életet fog hozni a játékba, és nem lesz annyira kihalt a map. Én ennek is örülök, mert ez is egy ilyen kérés volt, hogy mi az, ami jó lenne, ha lenne a Farming Simulatorban, és hát végül is belerakták,
úgyhogy ennek is lehet örülni. És hát akkor eddig tartott volna ez a kis videó, ez az első rész, lesz majd egy második rész is, és akkor ott pedig a további dolgokat fogjuk megnézni, amik még bekerülnek a Farming Simulator 25-be. Remélem, hogy akinek eddig nem sok infója volt, vagy nem nagyon nézte a híreket, vagy így összeszedette, jobban örül neki, hogy egybe van szedve ez a újdonságos téma. Annak tetszett a videó, és amúgy, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, találkozunk a második videóban, addig is szevasztok!